Laza, ám de következetes történelemtanár. Péter Dávid óráin kerüli a megszokást és a sablonokat, a kötött pályás közlekedés és az építészet kedvelője. Állítása szerint, ha történelmet tanulsz, nagyobb eséllyel értheted meg a téged körülvevő dolgokat. Mindig nagy kérdés igazából, és ez sokszor az érettségén is előkerül, hogy a 20-as, 30-as évek Magyarországa az egy fejlődő időszaka a magyar történelmnek, vagy a maradisság korszaka, valamiféle retrográd időszak. A múltkori alkalommal megnéztük azt, hogy ez a társadalom szempontjából hogy néz ki. A mai alkalommal viszont egy másik megközelítésből fogunk erre a korszakra ránézni. Sziasztok! Ez itt az Érettség 2018, és a mai adásban a Horthy korszak politikai élete került terítékre. Nézzük is meg a téma kiírását. Mutassuk be az ismereteink és a források alapján a két világháború közötti Magyarország politikai viszonyait. Ehhez a következő szempontokra kell kitérnünk. Az egyik a kormányzói jogkör kérdése, ami folyamatosan végigkíséri az időszakot. A másik a különböző pártok és választások kérdése, és a harmadik pedig a 30-as évek politikai viszonyainak az elemzése. Még mielőtt belemennénk ebbe az időszakban, érdemes lenne azonban azt megnézni, hogy ha Horthy korszakról magáról beszélünk, akkor ez az egész időszak, ez mikor született és milyen környezetben jön létre Magyarországon. A következő forrásunk azt mutatja, hogy itt alapvetően a magyar történelemben nagyon rövid idő alatt mint egy kipróbálásra kerül különböző politikai berendezkedés is. Ugye bal oldalon láthatjuk Károlyi Mihály által vezetett köztársaság kikiáltását, 1918-as őszi rózsás forradalom, emlékszünk rá. Jobb oldalon pedig ott van nem sokkal később az a 133 napos Tanács köztársaság időszaknak a kezdete, amikor is itt megint egy új államformát és egy új berendezkedést próbálnak ki Magyarországon. Ez nagyon érdekes tehát, hogy itt rövid idő alatt próbálkoznak a vesztes háború után valamiféle új módusz vivendit, valamiféle új utat találni ahhoz, hogy Magyarország megtalálja a helyét Európában azok között, a körülmények között, amelyben a vesztes háború sodorta. Na most alapvetően ugye azt láttuk már, hogy ez a két próbálkozás sikertelen, semmelyik sem tud hosszú távon megmaradni. Így az lesz a kérdés, itt 1919-ben a Tanács köztársaság vereségét követően, hogy mi lehet tehát akkor az az államforma és az a politikai berendezkedés, amely hosszú távon meg tud maradni Magyarországon, és garantálni tudja a majdani trianoni határok közé szoruló országnak azt, hogy Európában azért egy megfelelő pozíciót ki tud magának vívni. Na most ez lesz a Horthy korszak, és ebben születik meg az egész Horthy rendszer, és gyakorlatilag ehhez kapcsolódik az is, hogy itt visszatérnek a köztársasági, tanácsköztársasági államformát maguk mögött hagyva, visszatér az egész államforma kérdés is a királysághoz. Magyarország újra királyság lesz, bár most már király nélkül, mert hogy az országnak kormányzója lesz. És mielőtt megnéznénk még azt, hogy ez politikailag mit jelent, és milyen jogkörei voltak a kormányzónak, érdemes lenne egy pillantást vetni arra, hogy ki is volt valójában Horthy Miklós. Horthy Miklós, Horthy István és Halasi Paula gyermeke régi református családból származik, amely a nemességet 1657-ben Erdélyben kapta. Egyik őse, II. Rákóczi Ferenc fejedelem titkára használta először a nagybányai előnevet, mivel ott született. Horthy Miklós 1868. június 18-án Kenderesen látta meg a napvilágot. A családban két lány és két fiú született. 8 éves korától Debrecenben tanult, gimnáziumi éveit Sopronban töltötte. Amikor Béla testvére hadgyakorlat közben balesetben meghalt, szülei beiratták a Fiumei Haditengerészeti Akadémiára. 18 éves korában Horthy Miklóst másodosztályú tengerészeti hadapróttá avatták, konstantinápolyi szolgálatra vezényelték, majd 2 évig a Szajda nevű korvett fedélzetén világkörüli úton vett részt. 1901-ben nevezték ki először hadihajóparancsnokká. Purgli János aradi országgyűlési képviselő leányával, a római katolikus vallású Purgli Magdolnával 1901-ben Aradon házasodott össze. 4 gyermekük született, Magdolna, Polett, István és Miklós. A lányok katolikus, a fiúk református vallásban nevelkedtek. Horthy első tengerésztiszti beosztását 1903-ban nyerte el, a hajóhad Habsburg nevű zászlós hajójára vezényelték. 1908-ban Ferenc József császár és király szárnysegédjévé nevezte ki. 3 év múlva előrelépett a ranglétrán, fregatkapitány, majd 46 évesen sorhajókapitány lett. A világháborúban Horthy a Novara gyors cirkáló parancsnoka lett.
1917. májusában egy hajóra élén részt vesz az otrantói tengeri ütközetben, ahol súlyosan megsebesült, de a fedélzeten tovább irányította a hadműveletet. Később a Prinz Eugén csatahajó parancsnokaként teljesített szolgálatot, majd IV. Károly 1918-ban Horthy Miklóst a hajóhad parancsnokává, egyben ellentengernaggyá nevezte ki. Az ország államformája tehát, itt a Tanácsköztársaság bukása után királyság lesz, pontosabban király nélküli királyság, tehát nyilvánvaló az, hogy itt a király helyett valamiféle kvázi ideiglenes jelleggel egy új hatalmi központot kell és intézményt kell megalkotni. Ez az intézmény nem lesz más, mint a kormányzó. Ugye a magyar történelemben már többször láttunk ilyen jogkört, ott volt Hunyadi János, vagy éppen Kossuth Lajos, aki mint kormányzó volt az ország élén, és itt van tehát Horthy Miklós, aki 1920-tól kezdődően Magyarország kormányzója lesz egészen 1944. októberéig. Most a mi feladatunk az az, hogy ugye a kormányzói jogkört nézzük meg, tehát hogy mi az, ami jogában áll a kormányzónak, és persze elsősorban itt talán a legfontosabb az, hogy vessük össze a kormányzói jogkört egy alkotmányos királyi jogkörrel, és nyilvánvalóan arra már számíthatunk, hogy itt bizonyos különbségek lesznek a két jogkört összehasonlítva. Itt van előttünk egy szöveg, amely megint csak egy szekunder forrás, Romsics Ignác történész tollából, és a következőt olvassuk, hogy az államfő ideiglenes jelleggel a meghatározatlan időre megválasztott kormányzói jogkörült a nemzetgyűlés a kor középerős köztársasági elnökeinek jogállásához hasonlóan szabályozta, tehát középerős köztársasági elnökről beszélünk, és persze aláhúzhatnánk azt is, hogy ideiglenes jellegről van szó. A nemzetgyűlés, majd később az országgyűlés által alkotott törvények a kormányzó szentesítése nélkül léptek életbe. Tehát elsősorban, ugye azt mondjuk, tehát itt nincsen szentesítés, a törvényjavaslatokat mindössze egyszer küldhette vissza, további megfontolás véget, és hogyha ezt a törvényt a nemzet, illetve az országgyűlés változatlanul fenntartotta, akkor a kormányzó köteles volt 15 napon belül kihirdetni azt. A kormányzó követeket küldhetett és fogadhatott, és a parlamentnek felelős minisztérium útján szövetségeket és szerződéseket kötetett a külhatalmakkal. Most alapvetően tehát azt látjuk, hogy itt eléggé meg van kötve a kormányzó keze, egyszer lehet tehát visszaküldeni egy törvényjavaslatot, és egyébként pedig látjuk azt, hogy igazából egy alkotmányos király jogkörhöz képest ez egy eléggé korlátozott jogkör. Ezt Horthy már, amikor ő elvállalt ezt a tisztséget, már jelezte, hogy ez csak abban az esetben fogja elvállalni, hogyha ez a kormányzói jogkör a későbbiek során ki lesz bővítve, és ennek megfelelően egyébként ezt fogják több ízben is bővíteni, egyre inkább bővülő, és a királyéhoz már sokkal jobban hasonlító jogkörről beszélünk. A másik oldalon azonban még érdemes azt is megjegyezni, hogy természetesen a kormányzónak nagyon fontos szerepe van a hadügy tekintetében, hiszen ő a legfőbb hadúr, és mint ilyen, ő az, aki a magyar hadseregnek, a királyi honvédségnek a főparancsnoka. Tehát ő lesz az, aki természetesen a honvédelmi minisztériummal persze együttműködve, de mégiscsak a legfőbb parancsokat kiadhatja. És ennek megfelelően ugye fontos kérdés a hadüzenet kérdése is. Elvileg ugye úgy működne a dolog, hogy ha hadüzenetre kerül sor, akkor azt a törvényhozással egyeztetni kell, azonban azt majd látjuk, és igazából fontos megjegyezni már itt, hogy amikor a II. Világháborúba elérkezik az ország, akkor ott például ez nem így fog megtörténni, a törvényhozás utólag fog hozzájárulni hadüzenet kérdéshez. Tehát látjuk azt, hogy igazából elég nagy szabadsága van a kormányzónak. Még egy dolgot érdemes megjegyezni az, hogy az ország politikai életében is fontos szerepe van a tekintetben, hogy ő a miniszterelnöküket kijelölheti, és gyakorlatilag olyan miniszterelnökök lesznek majd az ország élén, aki számára azért valamilyen szinten kedves. És aztán a 40-es években pedig eljutunk oda, hogy egy ilyen dinasztia alapítás is elkezdődik, Horthy István az ő egyik gyermeke, kormányzó helyettessé lesz kinevezve. Tehát látjuk azt alapvetően, hogy itt bizony egy eléggé lépésről lépésre kiterjedő kormányzói jogkörről van szó. A politikai jogkör mellett természetesen nagyon fontos volt az a kultusz is, amely kialakult a kormányzó körül, és amely egyre erősödik, ahogy az évek előre haladnak. Mindenki csodát várt Horthy Miklóstól, és ma, 24 évvel a bevonulás után, elfogulatlanul megállapíthatjuk, hogy a csoda csak ugyan bekövetkezett. A sors emberi nem a szavaiból, hanem a tetteiből kell mit tett Horthy Miklós a magyar nemzet szolgálatára? Ha
ismerjük a trianoni magyarság erőviszonyait, ismerjük az akkori nemzetközi helyzetet, hálás szívvel megállapíthatjuk, hogy nincs a világon még egy államfő, aki erkölcsi eszközökkel, mert hiszen anyagiak nem álltak a nemzet rendelkezésére, olyan nagyszabású mentő, szervező és építő munkát tudott volna teljesíteni, mint Horthy Miklós. A kormányzói jogkör mellett nagyon fontos, és még feladatunk is, ugye a pártok és különböző pártprogramok áttekintése, és ehhez kapcsolódóan lényeges kérdés az is, hogy mi az az elit, mi az a társadalmi bázis az új rendszernek, amelyre ez a korszak és ez a politikai berendezkedés támaszkodni tud. Az itt látható forráson láthatjuk a Horthy kormányzót itt középen, amint éppen a parlament lépcsőjén a Kossuth térre megy le, a mostani Kossuth térre, és ugye itt látszik az is, hogy alapvetően ez egy meglehetősen a dualizmus korszakára hajazó hangulatú kép, és ez nem véletlen. A Horthy korszak politikai struktúrája az nagyban hasonlít a dualizmus politikai berendezkedéséhez. Ugyanaz a hatalmi elit az, amelyikre támaszkodik a rendszer, az arisztokrácia alapvetően, és aztán persze emellett azért a nagypolgárság is szerephez jut. És ha megnézzük, akkor azt látjuk, hogy aki politikai szerephez jut, az általában mind birtokos nemes, valamilyen nagyságú birtokot birtokló nemes, nagyon kevés egyébként a polgári származású, vagy éppen nagy isten középosztálybeli politikus. Itt van mellette ugye Horthynak a nekünk jobbján Bethlen István, aki a korszak egyik legfontosabb miniszterelnöke lesz. A 20-as évek egészét ugye lefedi az ő miniszterelnöksége, és ő az, aki alapvetően az országot hát úgymond rendbe rakja és konszolidálja az új hatalmi berendezkedést a 20-as évek folyamán. Most emellett ugye az is lényeges kérdés tehát, hogy milyen pártok jelennek meg itt a Magyarországon 1919-es évet követően, és a következő képen láthatjuk a két legfontosabb pártnak a plakátját. Az egyik a Keresztény Nemzeti Egyesülés vagy Egység pártja, ez a KNEP, amely 1919-ben a legfontosabb párt lesz, és gyakorlatilag itt arról van szó, hogy a jobb oldali keresztény erőket próbálja ez a pártszervezet integrálni. A másik plakáton pedig itt látjuk a magyar feltámadásért, ugye magát Bethlen Istvánt, amint éppen a koporsóból, hát gyakorlatilag kinyitja a koporsót, és ebből föltámad Magyarország. És a föltámadásnak egyetlen egy reménysége van, az pedig az, hogyha az ember az egységes pártra, Bethlen István pártjára szavaz. Na most ez azt jelenti tehát, hogy ez a párt lesz az, amelyik a 20-as évek legmeghatározóbb pártformációja. Itt egyébként a plakáton pont listavezetőként Kállai Miklós láthatjuk, aki aztán majd egyébként a 40-es években miniszterelnöke is lesz Magyarországnak. De aztán természetesen ez formálódik tovább, ez a párt struktúra. Az egységes párt nem lesz örök életű, létrejön nemzeti egységpártja a 30-as évek közepén, aztán pedig majd a Magyar Életpártja, későbbiekben ez már az Imrédi korszakhoz köthető, de alapvetően a 20-as éveket ez a pártalakulat és pártformáció határozza meg. Nem szabad elfelejtkeznünk persze az illegálisan működő pártokról, a szélső baloldali kommunistákról és szociáldemokratákról, akik egy ideig illegálisan működnek, és ott vannak a szélső jobboldaliak, akik egyre inkább megjelennek majd, főleg a 30-as években, ugye ez a nyilas keresztes párt lesz majd. A következő kép viszont egy nagyon fontos jelenet, illetve egy nagyon fontos eseménynek állít úgymond emléket. Ez egy plakát, ugye itt látjuk Bethlent megint a plakát bal felső oldalán, és jobb oldalon pedig, aki itt hajbókol Bethlennek, az pedig nem más, mint Peyer Károly, a szociáldemokrata pártnak a vezetője. Ez az úgynevezett Bethlen-Peyer paktum, amely a 20-as évek elején jön létre. Az a legfontosabb következménye, hogy gyakorlatilag a rendszer engedélyezni fogja hivatalosan is, hogy a szociáldemokrata párt az működjön az országban. Eddig illegalitásban voltak a tanácsköztársaságban betöltött szerepük miatt. És ugye itt látjátok azt, ezt a plakátot, hát ez meglehetősen negatívan ábrázolja Peyer Károlyt. Egyébként ez egy, ahogy itt írja is a jelzés, ez egy kommunista párt által, tehát az illegális kommunisták által nyomott plakát, tehát gyakorlatilag itt ugye az látszik, mintha elárulná Peyer a munkásságnak az ügyét ezzel a paktummal. De ez egy fontos paktum volt mind a kettő szereplő számára egyébként. Egyrészt Peyeréknek fontos volt, gondoljatok bele, hogy innentől kezdve ők parlamenti képviselethez juthatnak. Igaz, hogy maximalizálják azt, hogy maximum
hány képviselője lehet a pártnak, függetlenül attól, hogy milyen választási eredményt érnek el, de van parlamenti képviselet, és egyébként ugye az is teljesen egyértelmű, hogy kormányhoz soha nem fognak jutni, tehát ők nem juthatnak kormányra, de ott lehetnek a törvényhozásban, és így gyakorlatilag hallathatják a hangjukat. Ugye ott van a saját sajtóorgánumok, a Népszava, amin keresztül szintúgy hallathatják a hangjukat. Fontos a Betlennék számára is ez, mert azért a rendszer meglehetősen kényesen reagál a jobboldali, baloldali szélsőségekre. És itt most sikerül kiiktatni gyakorlatilag egy veszélyforrást azzal, hogy Betlennékkel megállapodnak, hogy annak érdekében, vagy annak cserébe, hogy ti kaptok képviseleti jogot, lemondtok a szervezkedésről a hatalommal szemben, nem fogtok senkit se fölbújtani, nem fogtok sztrájkolni, nem fogtok tüntetni, nem fogtok munkásfelkeléseket szervezni. Tehát így gyakorlatilag meg tudják, vagy elejét tudják venni annak, hogy a hatalom valamilyen szinten is meginogjon ennek köszönhetően. És ugye kell is egyébként, mert ugye a 20-as évek elején ez még nem annyira biztos. Ugye mondják is a hatalomban ülők, hogy szóval a jobboldali szélsőségekbe ugyanúgy bele fognak lövetni, mint a baloldaliba passzióból fognak, a jobboldaliba viszont annyira nem szívesen, de meg fogják tenni ezt a lépést, hogyha kell. Na most innentől kezdve tehát a SZOSZDEM párt az működni tud itt a korszakban, és ugye ez nagyon fontos tehát, mert hogy a munkásság képviselethez jut. És a 30-as évek lesz majd egy változás, amikor egy új hang, egy új kép és egy új ember jelenik meg, aki valamilyen szinten egy új politikai struktúrát is kíván meghonosítani, ez pedig nem lesz más, mint Gömbös Gyula. Az a tény, hogy 1932 őszén Gömbös Gyula vette át a miniszterelnöki posztot, bizonyos értelemben számottevő újításnak tekinthető. Gömbös Gyula ugyanis az 1920-as években egyértelműen a jobboldali radikalizmus egyik vezéralakjának számított. 95 pontból álló munkatervet hirdetett meg, hatalmas kampánnyal kísérve, nemzeti munkaterv néven. Erőfeszítéseinek köszönhetően 1933-34 folyamán sikerült elérni, hogy az osztrák, az olasz, de mindenek előtt a német piac jelentős mértékben megnyílt a magyar agrártermékek előtt. A továbbiakban Gömbös szociálpolitikai reformokkal próbálta megerősíteni a helyzetét, erőfeszítései azonban nem igazán hozták meg a kívánt eredményeket. Ráadásul egyre inkább Horthy bizalma is megrendült személyét illetően. Végül 1936. október 6-án bekövetkező halála vetett véget miniszterelnökségének. A másik nagyon lényeges kérdés ugye a pártok mellett, hogy ezek a pártok hogyan juthattak mandátumhoz, tehát mik azok a választások, és milyen választójogi törvények vannak, amelyek meghatározzák azt, hogy melyik pártok indulhatnak, és kik szavazhatnak egyáltalán ezeken a választásokon. Itt van előttünk egy szöveg, megint csak egy szekunder forrással van dolgunk, ugyancsak Romsics tollából, amely igazából lefesti azt a képet, amely a magyar választójogot illeti itt a 20-as évek elején. Ugye Bethlen István 22. március 2-án közzétett rendeletével leszűkíti a választásra jogosultak körét. Ez egy nagyon fontos szempont, tehát választásra jogosult körének szűkítéséről van szó. A szavazópolgárok száma így együttesen, mint egy 3/4 millióval, azaz 3 millióról 2,5 millióra csökkent, tehát a választójogtól megfosztott állampolgárok többsége, ahogy írja a szöveg, ugye nő volt, csak az elemi népiskola 6. osztályát elvégzett 30 éven felüli nők rendelkeztek szavazati joggal, a férfiak esetében pedig ugye elég a 24 éves alsó korhatár és 4 év elemi. 10 éves magyar állampolgárság kell, ez egy fontos kitétel még. Ezt mindenképpen érdemes aláhúzni. A 22-es rendeletet a 25-ös meg fogja ismételni nagyjából, egy pici szűkítés lesz még. És ugye azt látjuk gyakorlatilag, hogy a választójogi törvénynek egyetlen egy feladata van, az, hogy az előbb látott egységes pártnak, vagy mindig a mindenkori kormánypártnak a többségét garantálni tudja. Ugye megint milyen ismerős ez, a dualizmus korszakában ugyanígy működik a dolog, mindig a kormányzó pártnak győzedelmeskednie kell. És tényleg azt látjuk, hogy ahogy megyünk főleg a 30-as évekbe bele, hogy a kormányzó pártnak az aránya az nő, és folyamatosan nő a korszakban.
gyakorlatilag olyan 67-70%-ig is el fognak majd jutni. Ezzel egyetemben a szocdem csökkenni fog, a parasztpárt is csökkenni fog, a kisgazdák száma csökkenni fog például, és még egy nagyon fontos dolog van, ha már itt a választójogról beszélünk, ez pedig a nyílt szavazás kérdése, nem titkos választásról van szó, hanem vidéken, a vidéki Magyarországon a törvényhatósági jogú városokat leszámítva újra nyílt szavazás van, mint a dualizmus korszakában, ezzel is erősítve annak az esélyét, hogy a kormányzó pártok még nagyobb többséget szerezzenek a parlamentben. Tehát nagyon fontos ez az egész rendszer, hiszen aztán a titkos szavazásra már csak a 30-as évek legvégén kerül sor, ami egyébként pedig érdekes mód a nyilas keresztes, illetve hát a szélső jobb oldal előretöréséhez fog majd vezetni. Emellett persze azért nagyon fontos az, hogy a különböző pártoknak megvoltak azok a lehetőségeik, hogy a szavazókat gyűjtsenek, elsősorban egyébként a városokban. Ugye ehhez nagyon fontos volt az, hogy milyen sajtóélet van Magyarországon, és a különböző pártok milyen sajtóorgánumokat tudnak működtetni. A Horthy korszak sajtójáról azért nagyon nehéz beszélni, mert Horthynak több miniszterelnöke is volt, és ahány miniszterelnök volt, annyiféleképpen álltak hozzá a sajtószabadsághoz. Bethlen miniszterelnöksége alatt szerette volna, hogyha a sajtó valamivel szabadabb lesz, ezért aztán a régi napilapokat is meghagyták, működhettek tovább, pluszban nagyon sok új napilap indult. Egyik példája ennek a Magyarság, amely ugyan jobboldali lap volt, de szerette volna a Magyarságot egységesíteni. Emellett a legfontosabb napilap volt még a Népszava, ami a Magyar Szociáldemokrata Párt lapja volt. Az volt a legnagyobb probléma vele, hogy ők már a tanácsköztársaság idején is megengedték a kommunista íróknak, hogy megjelenjenek náluk. Ezért aztán lerombolták a szerkesztőségüket, megölték a főszerkesztőt. Egy olyan 20-30 éven keresztül folyamatosan sajtópereknek voltak kitéve, volt olyan év, hogy több száz sajtóper indult ellenük. Lehet látni az újságban, hogy milyen sokszor kicenzúrázták a cikkeket, csak üres foltok láthatóak az újságban. Ezen kívül a bulvár is belopódzott a Horthy korszakba, Tolnai Simon alapította, nyugati mintára nagyszerű üzletember is volt, nagyon olcsón árulta az újságait, nagy példányszámban, rengeteg reklámot is tett bele az újságjaiba, így aztán a 60-70 ezres példányszámot is elérték ezek az újságok. Nagyon fontos volt a kornak, az ifjúság magyarság tudatának a kialakítása, így aztán nagyon sok iskolai diáklap jelent meg. Az Izabella utcai kereskedelmi iskolába járt Radnóti Miklós, és 16 éves korában jelent meg az első írása GM monogrammal, ami fiatal társaihoz szólt, hogy tanuljanak, mert úgy fognak előbbre jutni és boldogságra lelni az életben, erről szól. A 20. századi magyar történelem és benne a Horthy korszak majdnem minden évben szerepel, vagy a középszintű, vagy az emelt szintű érettségén. A mai alkalommal pedig egy emelt szintű feladatot fogunk megnézni, amely a Horthy korszak politikai életéhez kapcsolódik, ahhoz tehát, amit itt számba vettünk az elmúlt percekben. Azt látjuk alapvetően, és az a feladatunk, hogy itt különböző leírásokhoz, definíciókhoz kell a definiált fogalmat párosítani. Az első szélsőjobboldali program főelemeit Gömbös fogalmazta meg, keresztény fajvédelem és a magyar föld védelme a zsidó nagytőkével szemben. Hát ez nem lesz más, mint a szegedi gondolat, ide be is írhatjuk tehát a kettest. A következő állításunk és definíciónk egy német Lászlóhoz köthető kapitalizmus és szocializmust egyaránt elvető elmélet, és ha megnézzük itt az alsó felsorolásban, hogy ez melyik politikai elgondolás lett, ez nem lesz más, mint a hármas számú, itt látszik a harmadik út, be is írhatjuk tehát a hármast. Magyarországon egy 20-as években fellendülő politikai mozgalom, amely a trónját veszett Habsburg uralkodóház restaurációs törekvéseit támogatta, hát ez nem lesz más, mint az ötös, a legitimizmus. 20-ban hozott törvény Magyarországon arányszámuknak megfelelően határozta meg a népfajok, nemzetiségek felső oktatásba való felvételét, ez pedig ugye a numerus clausus törvény, ez a hatos szám.
A kiegyezés utáni és a két világháború közötti magyar társadalomban a középbirtokosok és középpolgárság értelmiség rétege, ők ugye nem lehetnek más itt a felsorolásból, mint az egyes, az úri középosztály, és akkor egy maradt az irredentizmus, hát ez pedig ugye az olaszok lakta osztrák és francia területeken az anyaországgal való egyesülésért folytatott küzdelem, amely a 20-as, 30-as évek Magyarországán is ugye megjelenik a revizionizmussal egyetemben, ez tehát itt a 4-es szám. És így megoldottuk a feladatot, és megkaphattuk a rá szánt maximális 3 pontot. Vannak természetesen ma is olyan szakifejezések, amelyeket muszáj belevenni a felületünkbe, hogyha a maximális pontra szeretnénk törekedni. Jövő héten már az egyetemes történelemmel fogunk foglalkozni, a második világháború egy-két forduló pontját vesszük majd górcső alá. Addig is ne felejtsétek el, hogy az összes korábbi adás ott van a nava.hu oldalon, továbbá az oktatás.hu oldalon megtaláljátok a korábbi érettségi feladatokat is, kövessetek az Instagramon, találkozunk tehát a jövő héten, sziasztok!